No problem. Good morning. Jó reggelt. So good to see you on this nice cold Sunday. Nagyon jó, hogy itt találkozhatunk ezen a szép, jó hideg vasárnapi délelőttön. I just posted on Facebook that I'm here. I checked into church so everybody knows I'm here. Éppen most csekkoltam be Facebookon, úgyhogy most mindenki tudja, hogy itt vagyok. And you checked in too. És én is, persze, igen. And Facebook showed me something. És a Facebook megmutatott nekem valamit. You know how it shows you your memories? Megmutatja ugye az It emlékeinket. showed me a memory from 1 year ago today. És olyan módon, hogy éppen a mai nap 1 évvel ezelőtt The girls were out in the backyard, barefoot, sun shining, and it was beautiful. a lányok kint voltak az udvaron, mezítláb, napfény volt, gyönyörű volt. We don't have that today. Most nem pontosan ez van. But I'm so glad that you woke up this morning and you decided to come to church. De én nagyon örülök annak, hogy most, mikor fölkeltetek reggel, úgy döntöttetek, hogy eljöttök gyülibe. I can imagine when you came into church and maybe you heard Balázs read from Luke 15 and you think, oh, money, Kyle's going to talk about money this morning. És akkor lehet, hogy bejött, és akkor hallottad, hogy Balázs felolvassa a Lukács 16-ból, hogy a pénz, a pénzről lesz szó, nagyon jó. You know, and people don't talk about money at church. Hiszen a gyülekezetben nem beszélünk a pénzről. Because if there's two things people don't like to talk about at church, it's politics and money. Két dolog van, amiről a gyülekezetben az ember nem szívesen hall, az a pénz, meg a politika. I'm going to talk about both of them this morning. You're welcome. Szerencsére most 2 az 1-ben mind a kettőről lesz szó. Because we are in Ecclesiastes chapter 5, and this is what Solomon talks about. Mert hogy a Prédikátor 5-ös fejezetben vagyunk, és erről beszél And Salamon. it's really interesting because in the providence of God, we are coming up to an election here in Hungary. Nagyon érdekes az, hogy Isten gondoskodásával kapcsolatban, ahogy most ugye választási időszakban kanyarodunk itt Magyarországon. When I planned the series in Ecclesiastes, I had no idea that the elections would be, tied in with this. Amikor ugye elterveztem, hogy hogyan lesz itt a Prédikátor könyve kapcsán, akkor nem tudtam, hogy pont bele fogunk futni a választásokba, meg ilyenekben. And I think that sometimes, every time there's an election, people think, well, new government or new change, and everything's going to be better. És úgy tűnik, hogy minden választáskor úgy néz ki a dolog, hogy az emberek azt gondolják, hogy most minden megváltozik, minden jó lesz. And we're going to end corruption, and we're going to do this, and we're going to do that. És hogy vége lesz a korrupciónak, és ezt csináljuk, azt csináljuk. Friends, Solomon has some wisdom for us. Barátaim, Salamonnak azért van ezzel kapcsolatban bölcsessége. So he's been talking about the vanity of life and how everything is vain and how the point of life is to fear God. Ugye beszélt már arról, hogy minden mennyire ilyen hiába valóság, és tulajdonképpen az igazi lényeg az, hogy féljük Isten. And then he says in verse 8 of chapter 5, he says, if you see in the province the oppression of the poor and the violation of justice and righteousness, don't be amazed at the matter, for the high official is watched by a higher, and there are yet higher ones over them. But this is gain for a land in every way, a king committed to cultivated fields. És hogyha a Prédikátor könyve 5-ös fejezet, a 7-es vagy 8-as verset, ha nézzük, attól függ, kinek milyen fordítása van. Ha a szegény elnyomását és a jog és az igazság megrövidítését látod az országban, ne csodálkozz el a dolgom, mert a magas rangúra vigyáz a magasabb rangú, rájuk pedig a még magasabb rangúak. Az országra nézve mindenek fölött hasznos, ha a király a földművelést pártolja. So, we're going to talk about politics, then we're going to talk about money, and then we're going to talk about life. So just hang with me for a little bit. Tehát fogunk beszélni a politikáról, a pénzről, és aztán az életről, úgyhogy maradjatok velünk. I will promise you this, I'm not going to tell you who to vote for. Azt előre megígérhetem, hogy nem mondom meg, hogy kire kell szavazni. Because sometimes the choices in elections are between bad and not good. Mert időnként a választásokon a választás a rossz és a még rosszabb között lehet választani. But what Solomon is saying is, sometimes we look at politicians and we look at the government, and governments are ordained by God. És hát azt mondja Salamon, hogy hát ugye ránézünk így a politikusokra, vagy ilyen vezetőkre, és egyébként az Isten kente fel a vezetőket. And we think they're supposed to be doing good, and they're supposed to be doing good. És hát ugye, és arra vannak, hogy elvileg jót tegyenek, mint hogy mindannyian arra vagyunk. We have, one thing we always see in the news is issues of corruption and scandal. A hírekben mégis mindenféle botrányokat látunk, korrupciót. How some politicians, friends, cousins, former dogs owners, brother got a lot of money for hogy something. A politikusnak, a nagymamájának, az unokatestvérének, a kutyájának, a tulajdonosa valahogy sok pénzhez jutott. And it goes on the news and it's in these bold headlines about corruption and we're like, oh my
goodness. És ugye egy hatalmas betűkkel megy a hírekben, hogy korrupció, és akkor mindenki a szívéhez kap, hogy te jó ég, hogy történhetett ez? You know, we're shocked at the corruption and we're shocked at the oppression of the poor. És megdöbbenünk a korrupción, és hogy a szegényeket elnyomják. And I know what you're saying is, yeah, that's me. I'm poor. I'm being oppressed by the government. És lehet, hogy te magadra ismersz, hogy igen, én vagyok a szegény, akit a kormány elnyom. Yeah, they're taking all my money in those taxes thingies. Igen, elviszik az összes pénzemet ezzel az adó izével. You know, in Hungary it's like 38% is what you're taxed. It's a lot. És hát Magyarországon eleve az egyik adó nem az mondjuk 38%, ami már önmagában You know, rengeteg. it's like, and so you're thinking, look, I want that 38 in my pocket. És úgy, hogy hát sokkal jobb helye lenne itt a zsebemben az a 38%. You know, they're just taking my money and they're abusing me and they're giving the money to their brother, sister's, dog's cousin. És akkor elveszik tőlem a pénzt, és visszajönnek a pénzemmel, és az unokatestvérének, a kutyájának, a nem tudom, anyukájának adják a pénzt. And all these politicians are going to all these sunny places, and I have this white stuff I have to deal with on the ground. És az összes politikus elment már nyaralni a napsütött vidékekre, én meg ezzel a fehér izével kell, hogy küzdjek. I have to go shovel snow, and they have like the government or the city workers come to their house and shovel the snow. That's not fair. Én nekem magamnak kell eltakarítanom a havat, ő nekik meg oda mennek a közmunkások és eltakarítják a What havat. Solomon is saying is we shouldn't be surprised that the powerful exploit the poor for their own benefit. És ugye azt mondja sem, hogy ezen nem kell csodálkozni, hogy a gazdag megrövidíti a szegényt. And he talks about officials and people above them and people above them. What he's talking about is there's a chain of people who are a little bit here, a little bit there. És ugye azt is mondja, hogy magasabb rangúra vigyázom, még magasabb rangú, tehát ugye mindig van valaki fölött, valaki, aki szívesen segítenek egymásnak pakolni el a It's funny pénzt. how when governments and governmental systems, when they get money, the money seems to flow to the top. The guy at the top seems to get the most. És úgy tűnik, hogy a rendszernek az a lényege, hogy valahogy a pénz így fölfelé áramlik, és oda a csúcshoz jut el. And Solomon says that sometimes that justice is perverted. That justice and righteousness are not done. És időnként azt mondja sem, hogy időnként az igazságot így megcsúfolják, és nem történik And so igazságszolgáltatás. Solomon says, don't be surprised by this. Solomon meg azt mondja, hogy ez ne lepjen meg Now, benneteket. remember, Solomon had experience. He was the king. He had a whole country to run. És hát ugye ne felejtsük el, hogy Salomon volt a király, az egy egész országot And működtetett. he dealt with other countries and he saw different systems. És persze más országokkal is kapcsolatban volt, különböző rendszereket is And he látott. said, don't be surprised that there is perversion of justice and oppression of the poor in government. És azt mondja, hogy ne legyetek meglepődve, hogyha a szegények elnyomását látjátok, vagy ilyen korrupciót láttok a kormányzásban. Because governments, even though they're instituted by God, and governments, the Bible teaches us we should respect and honor and pray for. És bár a kormányzatot ugye Isten nevezte ki, ha úgy tetszik, és nekünk tisztelnünk kell őket, és imádkoznunk kell értük. Governments are made up and they consist of people. De a helyzet az, hogy a kormányzat az tulajdonképpen emberekből áll. That's the problem. És ez itt a gond, az emberek. People are always the problem because people are sinners. Mindig az ember a gond, mert hogy ő a bűnös. You know, people always look at how they can twist a situation or take advantage of a situation for their own benefit. Az emberek mindig azt mondják, hogy tudják úgy megcsavarni a helyzetet, hogy abból ők jöjjenek ki jól. And so Solomon says, don't be surprised when you see the corruption in government. Azt mondja Salomon, tehát, hogy ne lepődjetek meg, hogyha ilyen korrupciót, meg ilyesmit láttok a But I think there's another kormányzásban. message here that I think is important for us. Úgy gondolom, hogy van itt egy másik üzenet is, ami szintén fontos számunkra. You know, is that we don't put our hope in government. Hogy a reménységüket ne a kormányzásba vessük, vagy a kormányzatba. We don't put our hope in the fact that, well, if I elect this person, then it's going to be great. My life is going to be perfect. Ne reméljük azt, hogy ne higgyük azt, hogyha erre az emberre szavazok, akkor az életem nagyszerű lesz, tökéletes lesz. You know, when it comes to government, as I said, it's full of people, and that's why we have problems. Ahogy mondtam is, a kormányzásra is az igaz, hogy tele van emberekkel, és ez a gond. And whenever we see the corruption in government, whatever government that, you know, you're under or your homeland or wherever, Úgyhogy azt láthatjuk, hogy bármilyen kormányzat is van, akármelyik országban, akár az otthonodban, akár itt, bárhol. you know, we shouldn't put hope in a politician. Nem szabad a reménységünket egy politikusba vetni. I think you know that by now. Szerintem erre már magatok is Because rájöttetek here's the thing eddigre. about politicians.
Mert az a helyzet a politikusokkal, they tell you exactly what you want to hear. pontosan azt mondják, amit te hallani akarsz. Because politicians don't care about you. Mert a politikusok különösebben nem a politikusok nem érdekel téged. I don't want to paint all politicians with that broad brush. Nem szeretném azért az összes politikusra ezt ráhúzni. Because there are some good politicians. Mert vannak tényleg There are jó some good politikusok. Christian politicians who we need to pray for. Vannak kifejezetten keresztény politikusok, akiket külön imádkozni But kell most értük. politicians only care about one thing when it comes to you. De a legtöbb politikus egyszerűen csak egy dologgal törődik veled kapcsolatban, Your vote. a szavazatod. That's all they care about. Ezzel törődnek. Because what they care about is power. They care about securing their power for the next 4 or 5 years. Hiszen csak a hatalom érdekli őket, és hogy bebetonozhassák a következő 4-5 évre a saját And hatalmukat. so when you go to the voting booth, and I strongly encourage you, if you have the ability to vote, vote. Úgyhogy ha bemegy az ember a szavazófülkébe, és én ezt így nagyon ajánlom, vagy így bátorítok benneteket, hogyha van lehetőségetek, akkor menjetek el szavazni. Do your homework, figure out what party that you most closely identify with. Végezzétek el a házi feladatot, és keressétek meg, hogy melyik az a párt, akivel a legjobban tudtok azonosulni. There is no perfect party and no perfect politician because I'm not running. But Nincs tökéletes párt, és tökéletes politikus sem létezik még, hiszen én nem indulok. you know, but find somebody that you associate with and you can support. De találj valakit, aki úgy érzed, hogy így tudsz támogatni, vagy együtt tudsz érezni, And cast your vote for them. és akkor szavazz rájuk. You know, and we should never, as Christians, we should never let politics divide us. Nem szabad sose, hogy minket keresztényeket a politika megosszon. You know, you can be a Christian and vote this way, and you can be a Christian and vote that way. It doesn't matter. Hiszen keresztényként lehet erre az oldalra szavazni, másik oldalra szavazni, nem számít. But when it comes to the elections, and when it comes to the hope that people have, Szóval a választásokkal kapcsolatban, hogyha arról a reményről beszélünk, ami az embereknek van, because elections are a season of hope for people, mert ugye a választási időszak, ugye ez egy valami reményteli időszak az thinking my embereknek, life will be better. úgy gondolják, hogy az életem most már jobb lesz. As a Christian, yes, we do our civic duty and we vote, but we also remember that our hope isn't in a political change. Our hope is in the kingdom of God. És hát keresztényként természetesen az állampolgári kötelességeinket teljesítenünk kell, menni kell szavazni, de meg kell látnunk, hogy a reménységünket nem a kormányba vagy egy pártba vetjük, hanem Istenbe. You know, we await the day when Jesus comes back and he sets up his kingdom. He rules and reigns in justice and righteousness. Várjuk már azt az országot, amikor Jézus eljön, és ő fog uralkodni majd itt igazságban. He's going to make everything right. Mindent helyreállít. There's going to be peace in the world. Béke lesz a And világban. get ready for it. No taxes. És a legjobb az az, hogy Yes. nem lesz adó. Hallelujah. That's good preaching right there. Ez egy nagyon jó prédikáció volt. No Amen. taxes, but the kingdom of God is our hope. Tehát Isten országa a mi reménység. And here's the thing, until that kingdom comes, És ezért az, hogy amíg ez az ország el nem jön, we work as citizens, as dual citizens of a country and citizens of the kingdom. addig mi ugye kettős állampolgárként létezünk, egy adott ország, földi ország állampolgára és Isten We ország work as citizens állampolgáraiként. of the kingdom for the expansion of the kingdom of God. Ugye elsősorban az a dolgunk, hogy Isten országának a bővülését, terjedését szolgáljuk. And here's the thing that fixes the problems of the world. És az egyetlen dolog, ami megjavítja a világ Because problémáit, politicians think that they can fix the problems of the world with more laws. mert hogy a politikusok azt mondják, hogy még több törvénnyel lehet megjavítani a világot. I'm sorry, but laws don't fix things. Ezért az, hogy a törvény nem javít meg semmit. Laws don't change people. A törvény nem változtatja meg az embert, What changes people is love. hanem a szeretet az, ami And the law megváltoztatja of az the kingdom of embereket. God is the law of love. It's loving people. És Isten országának a törvénye, az a szeretet törvénye, hogy And szeressük az embereket. that's what changes people. És ez változtatja meg az So embereket. don't be surprised at the corruption in politics. Don't put your hope in politics. Úgyhogy ne lepődj meg a politikában megjelenő korrupción, és ne a reménységedet ne a politikában. Rather, put your hope in the coming kingdom of God, and until that day you
you work as a citizen of the kingdom. Sokkal inkább az eljövendő országba, Isten országába vesd a reménységedet, és Isten országának az állampolgáraként élj addig is. You know, you live a little differently, you think a little differently. Másként élsz, másként gondolkozol. As a citizen of the kingdom. Isten országának állampolgáraként. For me, this is an easy concept to understand. Nekem ez viszonylag könnyű megértenem. You know, I've lived in Hungary longer than I lived in America. Hiszen Magyarországon már hosszabb ideje élek, mint hogy Amerikában éltem. But I still think like an American. De még mindig amerikaiként gondolkodom. My attitude is still different, and I'm weird, and I think differently. A hozzáállásom is más, meg ilyen fura vagyok, másként gondolkodom. And I speak Hungarian, but I form my sentences differently. Magyarul beszélek, de valahogy mégis másként formálom a mondatokat. You know, and I have a different attitude. Másfajta hozzáállásom van. And that's how we're to be as citizens of the kingdom. You know, we speak the language, we understand the culture, but we're different. Tehát tulajdonképpen ugyanúgy vagyunk mi is, hogy beszéljük az adott kultúrát, meg a nyelvet, de mégis mások vagyunk. And we have a different motivation. Másfajta motiváció. Our motivation is love. És a szeretet a motiváció. And then Solomon says this, so we're done with politics for now. Úgyhogy azt mondja, Salomon, kész vagyunk a politikával. Only like 10 minutes in politics. 10 percet szántunk a politikára, pont. All right. He who loves money will not be satisfied with money, nor he who loves wealth with his income. This also is vanity. When goods increase, they increase who eat them. And what advantage has their owner but of a laborer, whether he eats... What advantage has their owner but to see them with his eyes? Sweet is the sleep of a laborer, whether he eats little or much, but the full stomach of the rich will not let him sleep. The letters are getting really small. Kezdenek összemenni itt a betűk, nagyon fura. Aki szereti a pénzt, nem elégszik még a pénzzel, sem a jövedelemmel, az, aki szereti a vagyon. Ez is hiába valóság. Ha szaporodnak a javak, szaporodnak a fogyasztói is. Mi haszna van hát belőlük a gazdának? Legfeljebb annyi, hogy szemlélheti. Édesen alszik, aki dolgozik, akár keveset, akár sokat eszik, a gazdagot ellenben nem hagyja aludni a jó lakottság. Now, we wish politicians wouldn't take our money, don't we? Ugye arra vágyunk, hogy bárcsak a politikusok ne vennék el a pénzünket, Because igaz? the politician doesn't need a new car, they don't need a new vacation home, they don't need a new yacht. Mert hogy nincsen szüksége egy újabb autóra a politikusnak, egy újabb nyaralás, egy újabb jachtra. We would be a lot happier if we had that money in our pocket, wouldn't we? Sokkal boldogabbak lennénk, ha itt volna az a pénz a zsebünkben, nem? And we think if I had more money, És úgy I'd be satisfied. gondolom, hogyha több pénzünk lenne, akkor elégedett lennénk. The reality of life is we need money to live. Nyilván az az életnek a valóság, hogy kell pénz az élethez, The Bible is not against money. és a Biblia nincsen a pénz ellen. You know, God is all for you, working your job, getting money, taking care of your family, paying your bills. Hiszen az mind-mind Istentől van, hogy van lehetőséged dolgozni, tudod fizetni a számlákat, gondoskodsz a családodról. Making money and having money is not a sin. Az, hogy valaki pénzt keres, meg pénze van, az nem bűn. It's not necessarily a sin. It can be a sin. Nem feltétlenül bűn. Lehet, hogy bűn, You can make your money in a sinful way. hiszen bűnös módon is lehet pénzt It would keresni. be like me loaning Norby 10,000 forints Például tegyük fel, hogy adok Norbinak kölcsön 10,000 forintot, and say, all right, Norby, I'll give you 10,000, but you got to pay me back 20. és azt mondom, hogy persze adok szívesen, de 20-at kéne visszaadni. That's kind of sinful. Az szerintem egy picit bűnös. Because the Bible says, you know, if you loan to a brother, this is in the Old Testament, don't charge interest. Mert a Biblia azt mondja, ugye az Ószövetség, hogy ha egy testvérnek kölcsönadsz, akkor ne kamatra add. You know, so if Norby asked, hey, for 10,000 forints, I would give him 10,000 forints, and I would not expect anything more back from him. Úgyhogy ha Norbi kér tőlem 10,000 forintot, akkor nyilván adok neki 10,000-et, és nem várok vissza annál többet. I wouldn't be like, dude, come on, 20,000, come on, pay up. És akkor nem erőlködnék, hogy már pedig fizessél egy 20-as. That's a sinful way to make money. Hiszen ez így bűnös módon A keresnék sinful way pénzt. to make money is to overcharge people, overcharge interest. Ugye, tehát a bűnös módon úgy lehet pénzt keresni, hogy túlszámlázni, vagy túl nagy ilyen haszonkulcsot So tenni there rá. are sinful ways to make money. Tehát vannak bűnös módjai, hogy hogyan lehet pénzt keresni. Stealing. Lopás. That's kind of not a good way to make money. Az se túl szép dolog egyébként. And also, having money is not necessarily a sin, but if you're stingy with it, then it is a sin. És hát ugyanígy, hogy valakinek pénze van, az önmagában nem bűn, de hogyha ilyen túlságosan ragaszkodik hozzá, az már igen. Money in and of itself
it's a neutral thing. Hiszen a pénz önmagában egy semleges dolog. Think of it like a hammer. Anyone ever use a hammer before? De gondoljátok, tekintsetek úgy, mint egy kalapács. Valaki használt már kalapácsot? Yes, most people have used a hammer. A legtöbben azért használtunk már Or a kalapácsot. screwdriver. Think of a screwdriver. Vagy egy csavarhúzó. Yeah, you know, you've all screwed something. Biztos voltam, hogy csavaroztál. The tool is absolutely neutral. Maga az eszköz, az teljesen semleges. With a screwdriver, I can build something. With a hammer, I can build something. Ugye egy csavarhúzóval, kalapáccsal tudok építeni valamit. Or I could take the same hammer and knock somebody over the head. És ugyanezzel a kalapáccsal valakit jó fejbe is tudok verni. Or think of a pencil. Vagy ugyanígy mondjuk egy ceruza. You can write a beautiful letter. Írhatsz egy gyönyörű levelet vele. Or you can be stabbed with a pencil. You ever been stabbed with a pencil? I have been. Vagy bele is szúrhatod azt valakibe. Bele szúrtak már belé ceruzát? Nekem már igen. You know, I was a kid and I had a brother and we fought, but you know. Mert akinek fiú testvére van, nyilván adja magát a helyzet. But things are neutral. Pencils, screwdrivers, hammers, money. Ja, tárgyak tehát tulajdonképpen semlegesek, akár a kalapács, akár a csavarhúzó, akár a pénz. And pencils aren't the problem. Hammers aren't the problem. Money's not the problem. Így tehát nem is a kalapáccsal van a baj, nem is a csavarhúzóval, nem is a pénzzel. What matters is not the tool, it's the attitude and the intention of the heart of the person wielding the tool. Tehát nem maga az eszközzel van a baj, hanem az, hogy az embernek milyen hozzáállása van, milyen a szíve azzal az eszközzel kapcsolatban. The same is true with money. Money is simply a tool. Ugyanígy a pénz is tulajdonképpen egy eszköz. And you can either worship your money, which a lot of people do. Úgyhogy azt lehet csinálni, hogy vagy imádja az ember a pénzt, nagyon sokan ezt teszik. Or you can worship with your money. You can use your money for godly purposes. Vagy pedig a pénzeddel tudsz dicsőíteni, Istennel kapcsolatos dolgokkal tudod felhasználni. Things like caring for your family, paying your bills, tithing, saving, investing, being generous. Ja, úgyhogy gondoskodik az ember a családjáról, fizeti a számlákat, tizedet ad, nagy lelkű a pénzével, befektet, stb. And it's interesting that Jesus says, when he's talking about making a division or making a decision, he says, you can only worship God or money. You can't worship both. És nagyon érdekes, amikor Jézus egy ilyen különbségtételről beszél, azt mondja, hogy vagy Istent imádod, vagy a pénzt, mind a kettőt nem lehet. And it's interesting that Jesus says either God or money. He could have picked anything else. He says money. Érdekes, hogy Jézus pont a pénzt választotta, hiszen bármi más oda rakadott, de ő is azt mondja, hogy a you pénz. can either serve God or self, God or sex, God or power. Mondhatta volna azt, hogy szolgáltad vagy Istent, vagy magadat, vagy Istent, vagy a szexet, vagy Istent, vagy a hatalmat. He says you can either serve, you have to choose between God and money, because this is the real choice. De ő mégis azt mondja, hogy vagy Istent, vagy a pénzt, mert hogy tulajdonképpen ez az igazi választás. And every person and every Christian needs to choose what they're going to do when it comes to the question of money. Are you going to worship your money, or are you going to worship with your money? És minden kereszténynek meg kell hozni ezt a döntést, hogy a pénzt imádjuk, vagy a pénzzel imádjuk. And here's the thing, when it comes to money, and when it comes to Christianity, people have two false ideas when it comes to money. Egyébként így a kereszténységen belül a pénzzel kapcsolatban két ilyen hamis elképzelés uralkodik. People say that they have what's called prosperity theology, where, you know, if you're blessed of God, you're going to be walking around, you know, making it rain, do all that stuff. Az egyik az a jóléti teológia, ami azt mondja, hogy ha Isten megáldott, akkor így szórjad két marokkal, lássa mindenki. You know, you're going to be driving a new car. Minden évben új autót veszel. Lamborghini. Nyilván Lamborghini. Ferrari. Vasárnap és ünnepnapra Ferrari. You know, and you got to have your Sunday car. You got to have your Bentley. És hát nyilván vasárnap és ünnepnapon akkor mondjuk a Bentley-det veszed but you elő. don't want to take your Bentley to work, so you get in your Aston Martin on Monday morning, you know. Nyilván hétfő reggel meg csak egy rongyos Aston Martin indulunk munkába. For the really special events, you get into your Rolls Royce. És aztán nyilvánvalóan az igazán különleges eseményekre előveszünk a Rolls Royce-ot. And then when you go shopping, you get your Cadillac. És akkor vásárolni persze egy csóró Cadillaccal megy az ember. If I'm blessed of God, it's going to show in my bank account. Szóval vannak, akik úgy gondolják, hogy hogyha Isten megáld, azt meg kell, hogy látszódjon a bankszámlámon. And some people, when they get paid, and you know, you're probably going to get paid next week, you'll be like, yes! És azért lesznek olyanok jövő héten, amikor kapják a fizetést, hogy azért úgy örül az And ember. at the end of the month, you're like, no!
Hó végére meg viszont, ajjajjaj. Yeah, you know, on the 10th of the month, God is with me. On the 27th, oh, where are you, God? Ugye Isten 10-én velem van, de 27-én már hol vagy? Those people that laugh know. Akik most nevettek, azok tudják, miről beszélek. But, you know, people think that falsely that the blessing of God is shown in financial wealth. Szóval vannak, akik hamis módon úgy gondolják, hogy Isten áldása az egyedül az ilyen anyagi gazdagságban jelenhet You know, meg. there are some rich Christians, and there are some rich non-Christians. Hiszen vannak, mondjuk azért nem igaz például, mert hogy vannak gazdag keresztények, meg vannak You know, gazdag nem keresztények. The rich Christians, and you know what? I know rich Christians. Én magam is ismerek ilyen gazdag keresztényeket. They're not better, they're not more holy than other people. És hát nem jobbak, vagy nem szentebbek, You know, mint mások. maybe they just have a little bit better business sense, or they were at the right place at the right time, they were lucky, whatever. Lehet, hogy egyszerűen csak jobb üzleti érzékük van, vagy jókor voltak jó helyen, stb. Bármi. You know, we know there's a lot of people in the world who are rich. Azzal együtt a világban is rengeteg embert ismerünk, And we akik know in nagyon the Bible gazdagok. there are people that are rich. És a Bibliában is vannak emberek, akik gazdagok. You know, Abraham was rich. Például Ábrahám is nagyon gazdag volt. You know, Luke, we read from the Gospel of Luke this morning. Luke, kind of rich dude. Vagy akár Lukácsra, ha gondolunk, ugye őről onnan olvastunk, ma viszonylag jó ment neki. He was a government official, and he gave Luke his personal credit card, and he said, Luke, go figure everything out about Jesus and write me a book. Ugye Lukács megbízója, de valószínűleg egy ilyen kormányzati tisztviselő volt, és odaadta neki Lukácsnak a saját kreditkártyáját, hogy nyugodtan költsél amennyi pénzt akarsz, hogy kiderítsük, hogy ki is volt ez a When we Jézus. studied the Gospel of Luke, we talked about how it was the rich guy who commissioned Luke to write the Gospel of Luke, which talks the most about the poor. Tehát ugye amikor a Lukács evangéliumát tanulmányoztuk, ugye azt láttuk, hogy egy gazdag ember finanszírozta Lukácsnak a kutatásait, és ő beszél legtöbbet egyébként a szegényekről. But some people think that, you know, riches are a sign of the blessing of God. Szóval vannak, akik úgy gondolják, hogy a gazdagság az Isten áldásának a jele. Now, they can be, but they not necessarily are. Lehet, hogy az, de nem feltétlenül. And there's the other school that says it's called poverty theology. Aztán a másik iskola, amit úgy hívnak, hogy a szegénységi teológia, That says, you know, to be closer to God, you need to be poor. ami azt állítja, hogy ahhoz, hogy igazán közel kerül Istenhez, szegénynek kell, hogy legyél. You know, and this is things, these are like a vow that a monk will do. They're, you know, they don't have any possessions, no nothing. Ugye például ez egy ilyen szegénységi fogadalom, amit mondjuk ilyen szerzetesek tesznek, hogy nincsen semmi tulajdonuk. You know, some people think, oh, I'm poor and I'm like Jesus. Valakik úgy érzik úgy magukról, hogy én szegény vagyok, olyan vagyok, mint Jézus. Because Jesus was poor. Jézus szegény I mean, volt. Jesus was working class poor. Jézus ugye ilyen munkás családba tartozott. His foster father, Joseph, was a carpenter. Ugye a nevelőapukája, József, az ács volt. So he was probably a carpenter. Nagyon valószínűleg ugye maga And Jézus he is probably ács worked volt. for over 15 years as a carpenter. You know, swinging a hammer, building stuff. Úgyhogy legalább 15 évet biztosan ácsként dolgozott, ugye kalapáccsal épített. And I'll bet you the stuff Jesus made, those chairs Jesus made, weren't like IKEA chairs where you gotta screw them every couple months to make sure they're tight. És biztos vagyok benne, hogy azok a székek mondjuk, amiket Jézus csinált, nem olyanok voltak, mint az IKEA székek, amit 2 hónapokért újra kell húzni. But Jesus, he just worked a job and he was getting by, supporting his mom, you know? Szóval Jézusnak egyszerűen volt egy normális szakmája, támogatta az anyukát, egyszerűen élt. And some people think, I'm poor, I'm like Jesus. És önök azt mondják, én szegény vagyok, én olyan vagyok, mint Jézus. And, you know, there are some people, some good Christians who are poor. És tényleg vannak nagyon jó keresztény emberek, akik You know, they szegények. just haven't had the opportunities in life, or they're not so skilled, or whatever. Nem voltak olyan lehetőségek az életben, vagy nem annyira ügyesek, vagy You know, bármi. there's righteous people and they're poor. Tehát vannak olyan igaz emberek, akik szegények. But there are also non-Christians, non-righteous people who are poor because they're lazy, they don't want to get a job, they gamble, they waste their money on stuff. De azzal együtt vannak nem hív emberek is, akik szegények, hiszen voltak, akik egyszerűen lusták, nem akartak elmenni dolgozni, vagy elkártyázták a pénzüket, vagy You know, akármi. 10th of the month comes around, all right, kids, let's go to McDonald's. Jön a 10-en, na srácok, megyünk a Mac-be. 2 Big Macs, 4 cheeseburgers, 8,000 forints later. Úgyhogy egy 8000 forintot így elszór, meg minden. And come the 20th, it's like,
day old bread, you know, that's what they're eating. 20-án meg már száraz kenyeret majd Some people szolgat. are just poor because they're stupid. I hate to say it. They're lazy and they're bad with money. Egyszerűen vannak emberek, akik azért szegények, mert hogy hülyék voltak, elszórják a pénzt, meg lusták. But money is neutral. De önmagában a pénz az semleges. And the Bible's not against money, and the Bible's not against having money. A Biblia tehát nem pénz ellenes, meg nem az ellen van, hogy legyen What valakinek the Bible pénze, is against is what Solomon talks about here. It's the love of money. hanem a Biblia az ellen van, amiről itt Salomon beszél, hogy a pénz szeretete, a pénz And szerelme. remember, Solomon had more money than you could ever imagine. És ne felejtsük, hogy Salomonnak annyi pénze van, amit te el se tudsz képzelni. The richest man in Hungary, his name is Csányi Sándor. You know the guy, OTP guy? A leggazdagabb magyar, ugye Csányi Sándor, az OTP-s Csányi Sándor. He is the first Hungarian billionaire, He like was- dollar billionaire. The dude's got a couple dollars. Dollar billion? Yeah, he's a billionaire in dollars. Oh my goodness. Yeah. Ő az első dollár milliárdos Magyarországon. You know, so, but if he went to go visit Solomon, De hogyha ő ment volna el meglátogatni Salamont, Solomon would feel bad for him because he's poor. akkor Salamon így sajnálta volna, hogy szegény milyen szegény. Oh, you came in a Rolls Royce. Csórikám, hát ide állítasz egy Rolls-Royce-szal, komolyan? Oh, you only got $1 billion? Solomon had money. Tehát, hogy csak egy milliárdod van. Ó, hát Salomonnak aztán volt Solomon pénze. had, I mean, we've talked about it. Silver was counted as nothing in his day. Ugye beszéltünk erről, hogy Salamon idejében az ezüstöt azt így semmibe se I tekintették. mean, ladies, some of you got gold jewelry, yeah? Ugye hölgyek, van akinek van ugye arany ékszere, I got 2 pieces of gold on me. rajtam 2 arany ékszer, One on my 2 darab. finger, the other in my mouth. Az egyik az ujjamon, a másik a számban. Okay, I got gold in my mouth, so Van arany a számban. if you need gold inlays, I suggest gold. They're a lot more durable, but Szóval, hogyha tömés kell a fogadba, akkor javasolnám az aranyat, sokkal jobb. but the thing about gold, it's expensive. Hogy az aranyra gondol az ember, az sokkal drágább. You know, and you see those rappers with the big gold chains. That's fake, people. That's fake. Szóval ott vannak a rapperek, ugye nagy arany keresztekkel, hát az ilyen kamu amúgy. Solomon was drinking out of gold cups. Salamon meg arany kehelyből ivott. You know you're pretty rich when you got gold cups. Azért az ember érzi, hogy mennyire gazdag, hogyha aranyból iszik. And he had all this money. And he said, you know what? Money doesn't satisfy. Szóval rettentesen sok pénze volt, és ő mondta azt, hogy igazándiból a pénz az nem elégít meg. The love of money and the love of wealth will not satisfy. A pénz szeretete, meg a gazdagság szeretete egyszerűen nem So what elégít is the meg. love of money? Mit jelent az, hogy a pénz It means that szeretete? your hope and your heart and your security and your identity and your joy is in your bank account. Ez azt jelenti, hogy az identitásod, a szíved, az örömed, a mindened a bankszámlától függ. It means that you're not looking to the Lord for your security. You're not looking to the Lord for your identity. You're looking at your bank account. Ez azt jelenti, hogy a biztonságodért, meg az identitásodért nem Istenre nézel, hanem a You're bankszámlára. looking at, well, you know, my life is going to be okay because, you know, anything happens, I got this money in the bank. Mert hogy az életem rendben lesz, mert bármi is történjék, ott van az összeg a számlán. Well, I can go into Arcad and I can buy anything I want. I can buy any piece of clothing with any name on it to, you know, make myself feel good. Vagy elmehetek bármikor az árkádba, és bármelyik boltban bemehetek, bármelyik ruhát megvásárolhatom, bármi is legyen ráírva, Because és ettől így jól érzem magam. I've got money. Mert van No, pénzem. again, it's not a bad thing to have money in the bank. Tehát nyilván nem rossz dolog, ha az embernek van a But bankszámláján when you pénz. love the money, you find your identity in the money, De hogyha szereted a pénzt, és az identitásod ebből your fakad, hope in the money, then it's the love of money. And the Bible speaks against the love of money. meg a reménységet abba veted, akkor ugye ez a pénz szerelme, és erről beszél a Biblia. And Solomon says something interesting about money. The more you get, the more people want from you. És azt is érdekes, azt mondja Salomon, hogy minél több pénzed van, annál több jó barátod lesz. You know, if you won the lottery, whoo, Ha nyernél a lottón, every like second, third, fourth cousin would be, you know, oh hey, how's it going? I haven't seen you in a long time. You're like, I've never seen you. nyernél a lottón, egyből felbukkanna minden 27. unokatestvéred, csak úgy véletlenül, hogy mi újság, de rég You know, találkoztak, sose if láttalak. you won the lotto, everybody would instantly have a problem. Like, oh, I got a hole in my shoe.
hogyha nyernél a lottón, egyből felbukkan egy csomó ember, akinek hogy nem problémája, hogy kiukadt a cipőn. You think you can help, you just won 72 million forints. Hát ne hülyeskedj, mert biztos tudsz segíteni, hát ezt a rettenetes sok pénzt pont most And what nyerted. Solomon says is the more you have, the more people just take from you. És azt mondja Salomon, hogy minél több pénzed van, annál többen akarnak tőled pénzt And szerezni. here's the deception of money. You think if you have more, you'll be happier. És hát ugye az a megtévesztő a pénzben, azt gondolja az ember, hogy minél több van, annál boldogabb You az think you ember. have more, life will be easier. Hogyha több pénzem lenne, akkor az életem könnyebb lenne. You think you have more, you'll be, everything will be fine. Ha több pénzem lenne, akkor minden rendben The lenne. problem is you'll have, the more money you have, the more stress you have, the more bills you have, the more upkeep you have. Tehát igazából az, hogy az embernek több pénze van, akkor több gondja is van, többféle számlát kell fizetni, több embert kell eltartani. And Solomon says it keeps you up at night. És azt is mondja Salomon, hogy nem tudsz tőle aludni. He said it's sweet to work hard, go home and sleep well. Azt mondja Salomon, hogy sokkal jobb keményen dolgozni, hazamenni és nyugodtan aludni. And then he says, there is a grievous evil that I have seen under the sun. Riches are kept by their owner to his hurt, and those riches were lost in a bad venture. And he is father of a son, but he has nothing in his hand. He, as he came from his mother's womb, so shall he go again. Naked as he came, and shall take nothing for his toil that he may carry away in his hand. This also is a grievous evil. Just as he came, so shall he go. And what gain is there to him who toils for the wind? Moreover, all his days he eats in darkness, in much vexation and sickness and anger. Van egy fájdalmasan rossz dolog, amit láttam a nap alatt. A gazdája rovására őrizgetett gazdagság. Az ilyen gazdagság elveszhet valamilyen rossz számítás miatt, és ha fia születik, annak semmi sem marad. Ahogyan világra jött anyja méhéből mezítelenül, úgy megy el ismét, ahogy jött, semmit sem kap fáradozásáért, amit magával vihetne. Ez is fájdalmasan rossz dolog, hogy ahogyan jött, ugyanúgy kell elmennie. Mi haszna van céltalan fáradozásából, hiszen egész életében sötétben eszik, és sok bosszúság, betegség és háborgatás éri. So Solomon says there's a great evil when it comes to money. Azt mondja Salomon, hogy ilyen nagy gonoszság rejtőzik itt a pénz mögött. That's to hoard it and to be stingy with it, not to use it. Amikor az ember így felhalmozza, így nagyon ragaszkodik hozzá, és nem használja. Again, money is a tool. Még egyszer, a pénz az egy eszköz. Because Solomon says, look, you're gonna leave the world just the way you came, naked and with nothing. Hiszen Salomon azt mondja, hogy úgy fogsz elmenni ebből a világból, hogy jöttél, így semmivel, mezítelenül. And what's the point to accumulate all this stuff and all this money in life if you're not going to enjoy it? Mi értelme van fölhalmozni, összegyűjteni ezt a rengeteg pénzt az életben, hogyha nem tudod élvezni? You definitely cannot take it with you. Az biztos, hogy magaddal nem viheted. Oh yeah, you could be put in the ground and put in some possessions, but they're going to stay there. Jó, hát belerakod a földbe, vagy összejössz valamiket, de hát az ott marad. You're going to stand before the Lord. És neked meg az Úr elé kell állnod. You can't take your money with you. Nem viheted magaddal a pénzedet. So what should you do with it? Akkor mit csináljon az ember vele? You work hard, you make it. Ugye keményen dolgozik az ember, megszerzi a pénzt, Pay your bills. fizesd a számládat, Take care of your families. gondoskodj a családodról, Plan for the future. tervezz a jövőre. Solomon here talks about a man who has a son and he has an empty hand. De itt Salomon egy olyan emberről beszél, akinek a fia végül nem jut semmi neki a fiának. You want to be able to give something to your children. Hiszen az ember akar adni valamit a gyerekeinek. And that means maybe starting a savings plan for your kids or a fundamenta or something. Ez azt jelenti, hogy elkezdesz valamilyen előtakarékosságot a gyerekeidnek, fundamentát, vagy nem tudom. But you don't want to just save for them when you're gone. You also want to bless them while you're here. De nyilván nem csak arra az időre akarsz nekik egy pénzt félretenni, amikor már te nem leszel, hanem most is meg akarod őket áldani. When God blesses you with money, and some of you are going to be super blessed with money, and that's cool. És hát, hogyha Isten megáld pénzzel, és néhányatokat tényleg ilyen nagyon-nagyon meg fog áldani Isten pénzzel, és ez tök jó. What we want to be is we don't want to be stingy, and we don't want to hoard money and stuff. Az a lényeg, hogy az ember így ne ragaszkodjon túlságosan a pénzhez, ne halmozza fel fölöslegesen a pénzt. We want to be generous towards God.
hanem legyünk nagylelkűek Isten felé. And Jesus said when we're generous towards God, we're storing up treasures in heaven. Azt mondja Jézus, hogy ha mi nagylelkűek vagyunk Isten felé, akkor a mennyországban gyűjtünk azzal And we kincset. want to be generous towards other people. And that starts in our home with our spouses and our kids and our extended family. És hát ugye, és nagylelkűek kell, hogy legyünk más emberek felé is, ami egyébként otthon kezdődik, a házastársunkkal, a gyerekeinkkel, a kicsit nagyobb családunkkal. You know, and Solomon's warning us, don't be stingy with your money. Itt figyelmeztet bennünket itt Salamon, hogy ne legyél ilyen fukara Don't pénzeddel. think that, all right, kid, I'm not going to give you anything because I'm saving up so that when I'm dead, you'll have something. Ő nem mond ezt a gyerekednek, hogy most nem kapsz semmit, mert most neked rakom félre, amikor már én nem leszek, akkor legyen valamid. Here's the thing. Memories are going to mean more than money when you're dead. Hadd mondjam el, hogy az emlékek azok sokkal többet érnek, mint a pénz, ha már Your halott kid vagy. and my kids, when I'm gone, they're not going to care about the money. They're going to remember the memories. A gyerekeink nem foglalkoznak különösebben a pénzzel, majd ha már nem leszünk, hanem sokkal inkább az emlékeket őrzik meg. And sometimes to make memories, you got to spend money. És időnként ahhoz, hogy emlékek legyenek, ahhoz azért pénz kell. And so Solomon's just saying, don't be stingy with your money. Be generous. And if you're generous, you'll experience the joy of generosity. Azt mondja Salamon, hogy ne legyél fukara pénzeddel, hanem legyél nagylelkű. And what's good is to spend your, life getting money and sharing money. Szerintem ez a jó, hogyha az ember így megosztja a pénzét. That you bless other people, you bless your family. Megáld az ember másokat, megáldja a Since you családját. can't take it with you, might as well use it for good while you're here. Úgyhogy mivel nem viheted magaddal, használd fel bölcsen, amíg még itt vagy. Behold, now this is Solomon's point, and this is what I'm going to drive home, and I just ask you to hang with me a little bit longer. De, és itt ez nagyon érdekes, ez nagyon tetszett nekem, itt egy picit tartsatok ki. Behold what I have seen to be good. Here's what's good. Solomon's going to tell us. És itt azt mondja, hogy rájöttem tehát, hogy az a jó és szép, tehát elmondja, hogy mi a jó. What's good and fitting is to eat and drink and find enjoyment in all the toil with which one toils under the sun, the few days of his life that God has given him, for this is his lot. Everyone also to whom God has given wealth and possessions and the power or the health to enjoy them and to accept his lot and rejoice in his toil. This is the gift of God, for he will not remember the days of his life because God keeps him occupied with the joy in his heart. Rájöttem tehát, hogy az a jó és szép, ha az ember eszik, iszik és élvezi a jót minden fáradozása nyomán, amivel fárad a nap alatt egész életén keresztül, amelyet Isten adott neki, mert ez jutott neki. Ha pedig Isten valakinek gazdagságot és kincseket is adott, és megengedte neki, hogy azt élvezze, kivegye belőle a részét, és örüljön fáradozása eredményének, ez Isten ajándéka. Az ilyen nem sokat gondol élete múlásával, mert Isten megengedi, hogy szívből örvendezzen. So to summarize everything, Összefoglalva tehát mindent, don't be surprised and don't put your hope in politics. ne legyél meglepő, ne lepődj meg a politika kapcsán, ne odavesd a Be reményedet, careful that you don't have don't have the love of money. és figyelj oda, hogy ne legyél szerelmes a pénzedben, Be generous with your money. legyél nagylelkű a And pénzeddel. here's what Solomon says is good. This is what you should do in life. És itt elmondja Salamon, hogy mi a jó, hogy mit kell csinálni az életben. Let me ask, do you want a good life? Szeretnél-e jó életet? Anybody? Valaki? Yes, the rest of you, Többiek? wake up. Ébresztő. Coffee before church. All right? Kávét kellett volna inni Gyüli előtt. If you want a good life, Solomon gives us 8 things. Let me count. The American way, not the Hungarian way. Szóval, hogyha jó életet akarok élni, Just akkor everyone 8 dolgot említek, akár magyarul, akár angolul mutassam is. 8 things that we should do to have a good life. 8 dolgot említ tehát Salamon, hogy hogyan lehet jó életet élni. Number 1, Első. eat. Ögyé. Hey, that's biblical. Teljesen biblikus. That's biblical. Teljesen biblikus. Eat. Egyél. See, food is such an important thing in the Bible Az étel nagyon-nagyon fontos dolog a Bibliában. because so much of fellowship and ministry and connection happens over food. Mert hogy annyira a szolgálat, meg a közösség, meg csomó minden más történik így az étel körül. Remember the story
Jesus, he'd been crucified, he rose from the dead, and he meets the disciples on the beach. Ugye emlékeztek a történetre, amikor Jézust keresztre feszítették, meghalt, föltámad, és a tanítványokkal találkozik a Remember, parton. they had all denied him and gone back to their jobs of fishing. Mindannyian a tanítványok közül megtagadták őt, és visszamentek halászni. And Peter especially denied Jesus 3 times. Ugye Péter meg konkrétan meg is And tagadta 3-szor. the disciples, they come into the shore. Úgyhogy a tanítványok odaérnek a partra. And what does Jesus do? Mit csinál Jézus? Does he say, guys, line up, you losers? Azt mondja Jézus, hogy na sorakozó bénák. Where were you? Hol voltál? Where were you? És te hol voltál? Peter, get over here. I'm going to smack you upside the head, you loser. Péter, tartsd az arcodat, egy jó nagyot bemosok neked. I mean, I would expect that. Legalábbis én ezt vártam volna. You losers, I'm going to fire you all. Find some new disciples. Bénák vagytok, mint mindegyikőtök, ki van rúgva, keresek új tanítványokat. But Jesus says, guys, sit down, let's have breakfast. Jézus meg azt mondja, hogy srácok, gyertek reggelizzünk. He says, Peter, you love me? És Péter, szeretsz engem? Oh, yes, Lord, you know I do. Persze, Uram, tudod, hogy szeretlek. Feed my sheep. Etesd a bárányaimat. Peter, do you love me? Péter, szeretsz engem? Lord, you know I love you. Hát Uram, tudod, hogy szeretlek. Tend my sheep. Akkor őrizd a juhaimat. Third time. Harmadszor, Peter, do you love me? Péter, szeretsz And engem? Peter's weeping. És ott már Péter sír. Yes, Lord, you know I love you. Igen, Uram, tudod, hogy And Peter szeretlek. says, or Jesus says, Peter, feed my sheep. És azt mondja Jézus harmadszor is, hogy etesd az én bárányaimat. Such an important event in the life of the church, really. Peter's restoration into ministry. És hát ugye egy ennyire fontos esemény az egész egyháznak a szempontjából, hogy Pétert visszaállítja a szolgálatban, Happened over breakfast. az éppen reggeli közben It történt. wasn't at a church meeting where people are voting. Nem gyülekezeti tanácskozáson, ahol az emberek szavaztak, It was over breakfast. hanem egyszerűen reggeli közben. It's where people connect. Így kapcsolódnak egymáshoz az emberek. You know, food is a tool Az étel, az is egy eszköz, where we can enjoy God. We enjoy God's blessing. We enjoy fellowship and friendship with people. amikor élvezhetjük Isten áldását és más emberekkel való You közösséget. know, we're looking forward to what the Bible calls the marriage supper of the Lamb. Ugye alig várjuk már azt az eseményt, amit a Biblia úgy hív, hogy a bárány mennyegzői vacsorája. The finest of wines, the choicest of meats. Ugye a legjobb borokkal, a legjobb húsokkal. If you are a vegetarian, God bless you. The fried cheese will be over there. És biztos vagyok benne, hogy ha vegetáriánus vagy, ott lesz majd rántott sajt is. I want a steak with steak and steak. Én viszont steakkel töltött steakre gondolok. You know, I'm looking forward to it. It's going to be good. When Jesus makes the meal, friends, it's going to be awesome. Úgyhogy én már alig várom, hiszen hogyha Jézus készíti az ételt, az nagyon király lesz. And so, if you want to enjoy the life God has given you, first thing, eat. Fellowship with people around the table. Szóval, hogyha szeretnéd élvezni ezt az életet, amit Isten adott neked, akkor először is egyél más emberek társaságába, You know, when you közösségében. sit down and that beautiful food is in front of you, give thanks to God. És amikor leülsz a nagyszerű étel elé, amit eszel, adj hálát az Úrnak. Or maybe you're just having a sandwich. Maybe that's all you can afford. That's fine. Give thanks to God. De ha egyszerűen csak egy szendvicset tudsz enni, akkor is adj hálát az Úrnak, So érted? eat, and then he says drink, and it's all to the glory of God. Azt mondja, hogy egyél és igyál mind-mind Isten You dicsőségére. know, whatever it is you like. Okay. Water, coffee, tea, wine, whatever. Akármit is szeretsz, Okay. víz, kávé, tea, And then- bor, amit szeretsz. He says, enjoy your work. És azt mondja, hogy élvezd a Now, munkádat. Solomon, I wish you wouldn't have said this. Na, ezt I hate work. Na jó, van, ez kár volt mondani, Salamon, See, köszi. work tends not to be enjoyable. That's why they pay you for it. Mert hogy ugye a munka az nem ilyen örömteli, pont ezért fizet. You know, they don't pay you for your hobbies. Ugye a hobbiért az ember nem Like kap pénzt. nobody's going to pay you to take a nap this afternoon. Senki sem fogja kifizetni neked, hogy egy picit így No one's going to szundikálsz pay you délután. to do your hobby, football, squash, swimming, whatever you do, going to the gym. És senki nem fog neked fizetni azért, hogy a hobbidat csináld, hogy focizol, vagy fallabdázol, vagy They gyúrni pay you jársz. to work because work tends not to be fun. Azért fizetik meg a munkát, mert hogy az nem túl jó. And here's what Solomon says. Szóval Salamon azt mondja, Try to find joy in your work.
Próbáld meg megtalálni az örömet a munkádban. You know, sometimes, even though we think, I need a new job, Az időnként úgy érzem, most már új munkahelyre van szükségem. you might not need a new job. You might need a new attitude towards your job. Nem biztos, hogy feltétlenül új munkahelyre van szükséged, lehet, hogy inkább új hozzáállásra van szükséged a munkád felé. You know, and so I know tomorrow, Monday morning, scariest event of the week, Monday morning. És tudom, hogy holnap reggel, hétfő reggel van a legijesztőbb része a hétnek. You know, you gotta get up, you gotta go back to work. Fel kell kelni, el kell menni dolgozni. And I'm going to challenge you, find joy somehow in your job. Solomon said this is key. If you want to have a good life, you need to find joy in what you do. Úgyhogy arra hívnak, hogy próbálj meg valamilyen módon örömet találni a munkádban. Saul azt mondja, ez egy nagyon fontos kulcs annak, hogy ilyen örömteli életet élj. And then he says, number 4, accept your life. A negyedik, amit mond, hogy fogadd el az életedet. Accept your life. Fogadd el az életedet. See, here's the thing. So many people, we just endure life. Mert hogy olyan sokan egyszerűen csak így valahogy kibírják az We életet. put up with life. Hogy ez van We mindegy. put up with things. Meg úgy így el vagyunk vele. We don't accept the life that God has given us. De nem tudjuk igazán úgy elfogadni azt az életet, amit Isten nekünk adott. And what Solomon is saying is we need to do more than just endure our lives. Saul azt mondja, hogy nem csak arról van szó, hogy hát bírjuk ki valahogy ezt az életet. We need to do more than just complain about our lives. Hiszen több mindent tudunk csinálni, mint csak hogy így panaszkodni az életünkkel kapcsolatban. And sometimes this is hard for me. És időnként ez nekem nehéz. I'll just be honest. It's hard sometimes. Őszintén szóval nekem ez egy kicsit nehéz. The other morning I'm driving Kira to the kindergarten. Valamelyik reggel vittem Kirát az óviba. Friday morning. Péntek reggel volt. And she says, Daddy, do you have honvágy? És kérdezte tőlem, hogy Japu, nincs honvágyad? And I said, you know, sometimes I do. És mondtam, hogy hát időnként van. And I said, Kira, but my home is with you and Mommy and Zara. De elmondtam, hogy az én otthonom ott van, ahol ott vagy te, Zara és Mami. Sometimes it's hard to accept your life. Időnként nehéz így elfogadni az életet. Why am I single? Hogy miért vagyok egyedülálló? Why am I here? Miért vagyok itt? Why don't I have kids? Miért nincsenek Why am gyerekeim? I divorced? Miért vagyok elvált? Why don't I have this job? Miért nincs ez és az a munkám? Why am I married to this person? Miért házasodtam össze azzal az emberrel? That's also, something that people complain about. Amiről az emberek panaszkodhatnak. Why am I short? Miért vagyok alacsony? Why am I tall? Miért vagyok magas? Why is it that I look at food and I gain weight? Hogy lehet az, hogyha ránézek az ételre és hízok tőle? As this guy right here. Például én. Why this? Why that? Why don't I live here? Why don't I live on a beach? Hogy miért vagyok itt, miért nem vagyok ott, miért nem a tengerparton élek? Solomon says, you got to accept your life. Solomon azt mondja, hogy fogadd el az életedet. You got to accept who you are. El kell, hogy fogadd azt, aki vagy. How God made you. Hogy hogyan teremt, vagy mivé teremtett Isten. You know, so much of the world is trying to put you into a mold of somebody else. Olyan sokszor az élet így próbál így beletuszkolni valaki másnak a mintájába, And one of the secrets to formájába. life, and I think this is really key, is to learn to accept who you are and who you're not. És hát ez így az élethez egy nagyon fontos kulcs, hogy megtanulni elfogadni azt, hogy ki vagy, és ki nem vagy. And to accept the situation you're in. És elfogadni azt a helyzetet, amiben vagy. It's going to make it easier to deal with. Akkor az a helyzettel is könnyebben lehet bánni. You know what? Your life and my life might not be perfect. És lehet, hogy az életed, vagy az én életem nem But tökéletes. there's no guarantee of perfection until the kingdom. De Isten országáig nincsen semmi garancia a And tökéletességre. so if you want a good life, stop looking at other people's lives and accept your own life. És ha jó életet akarsz élni, akkor nem mások életére néz, hanem ha fogadd el a sajátodat. This is who I am. Hogy ez vagyok én.
You know, I'm beginning to accept I'm a middle-aged man. Starting to get gray and my body's breaking down a little bit. És hát, hogy kezdem elfogadni ezt a helyzetet, hogy én ilyen középkorú férfi vagyok, most már azért őszül a hajam, nem olyan jól működik a testem. I'm probably never gonna live near a beach again. És valószínűleg soha többé nem élek már tengerparton. My winters are going to be consisting of shoveling that white stuff as long as I can. A teleim valószínűleg egyenlőek lesznek ezzel a fehér dolognak a lapátolással, amíg bírom. So I got to do double duty. És hát persze sarkon lakunk, úgyhogy kétszer annyi hó van. You know, and I don't have a son to help me, and you know, so I got to do it. Nincs fiam, aki segítsen, úgyhogy egyedül Maybe kell csinálnom. Maybe I'll borrow yours. Sure. Yeah. Woohoo! Majd Noel segít. But you know, you got to accept your life. El kell fogadni az életet. That God made you the way you are. Hogy Isten olyannak teremtett, amilyen vagy. Accept your life. Fogadd el az életed. Accept the way God made you. Accept the situation you're in. Hogy fogadd el, hogy Isten milyennek teremtett, milyen helyzetben vagy. So accept your life. Fogadd el az életedet. And he also says, if God has given you the ability to make money, make money. És azt is mondja, hogy ha Isten adta a képességet, hogy tudjál pénzt keresni, akkor keressél pénzt. If you want to have a good life, go out, get a job. Make money. Úgyhogy ha olyan az életed, akkor menj és menj el dolgozni, use your money for good, godly things. És használd fel a pénzedet jó, istenfélő dolgokra. And then he says also, to whom God has given wealth and possessions and the power to enjoy them, the health to enjoy them. És azt is mondja, hogy Isten azt mondja, hogy és megengedte neki, hogy azt élvezze, és kivegye belőle a részét, és örüljön fáradozása eredményének. You need to enjoy your life as much as you can. Tehát élvezned kell az életet, amennyire csak lehetséges. You only have one life. Hiszen csak egy életed van. And so many hours, and so many days on the earth. És egy bizonyos mennyiségű nap vagy óra itt a Földön. Don't waste them on useless things. Úgyhogy ne vesztegesd el ilyen hasznavehetetlen dolgokra. Enjoy your life, and that's what Solomon says. Enjoy your life, number 7. This is his big point. És ezt mondja, ez a 7., azt mondja Solomon, hogy élvezd az életedet, ez itt a lényeg. And this is weird because sometimes you hear the Christian life is about suffering and enduring and getting to heaven. És hát ez azért fura, mert sokszor az ember azt hallja, a keresztényet az igazániból arról szól, hogy itt szenvedünk és kitartunk valahogy, amíg be nem jutunk a mennybe. Yes, there is suffering in life. That's just life. Igen, van szenvedés az életben, ilyen az élet. But our life should be marked by joy. Jesus said, "I've come that you might have joy." De az életünket mégis az öröm kell, hogy jellemezze, hiszen Jézus is azt mondja, hogy azért jöttem, hogy örömük legyen. And if you're not enjoying your life, és hogyha nem élvezed az életedet, you could be going through a hard time, and I understand that. És hát nyilván van, amikor tényleg nehéz időszakot él meg az ember. But if you're not enjoying your life, it's probably your fault. De úgy általában, hogyha nem élvezed az életet, az valószínűleg a te hibád. You know, we like to say, "Oh, it's the government's fault. It's my neighbor's fault. It's my boss's fault." Szívesen mondjuk azt, hogy hát igazándiból a kormánynak a hibája, a főnököm, a szomszédom hibája. If you're not enjoying your life, it's because you've chosen not to enjoy it. De hogyha nem élvezed az életedet, akkor igazándiból te döntöttél úgy, hogy nem élvezed. You've taken things upon yourself that God has not asked you to take. Olyan dolgokat veszel magadra, amit nem Isten mondott, hogy vedd magadra. And you feel like you need to suffer, and you know, having a hard life will bring you close to God. És lehet, hogy te magad érzed úgy, hogy ilyen nehéz életed kell, hogy legyen, szenvedned kell, hogy közel legyél Istenhez. Friends, Jesus died. Jesus was punished for your sins. You don't need to punish yourself. A helyzet az, hogy Jézus meghalt, magára vette a te bűneidet, nem kell magadat büntetned a bűneidért. And this is going to connect to the 8th thing, but before I get to the 8th thing, enjoying your life is about your attitude. És hát ez a 8-hoz vezet, és mielőtt még arról beszélnék, hogy az életedet a hozzáállásoddal is kell élvezni. It's not about your circumstances, it's not about the money in your wallet, it's about your attitude. Mert hogy alapvetően nem a körülményektől függ ez az öröm, meg nem is a pénztől, hanem a hozzáállásodtól. But sometimes we don't enjoy ourselves because we're punishing ourselves. És időnként pontosan azért nem tudunk így örülni, mert hogy büntetjük magunkat. We're punishing ourselves from the past. A múlt miatt büntetjük magunkat. Solomon said in verse 20, "For he will not much remember the days of his life because God keeps him occupied with the joy in his heart." Azt olvassuk. 20. Az utolsó. Az ilyen nem sokat gondol élete múlásával, mert Isten megengedi, hogy szívből örvendezzen. The key to enjoying your life right now, today, whether you're going to go home to gyros kenyér or a nice steak,
Úgyhogy az a kulcsa annak, hogy tud élvezni az életet, akár innen hazamenve zsíros kenyeret eszel, vagy steaket. The key to enjoying today is forgetting your past. Ezenből az a kulcsa annak, hogy ma élvezhessd az életedet, hogy megbocsájtasz magadnak a múlttal kapcsolatban. Whatever happened before 11:26 on March, what is it, 4th today? 4th? Bármi is történt, március 4-e 11:26 előtt, is the past. az már mind a múlt. Okay? Forget about it. Don't let it imprison you. Felejtsd el, és ne engedd, hogy bebörtönözzön az. That hurt, that pain, that grief, it is real. És bár az adott fájdalom vagy bántódás, ami az valóságos, but you gotta get over it sometime. De valahogy túl kell azon lendülnöd. There comes a point in life when you need to stop letting what happened in the past define you today. Egy idő után meg kell azt csinálnod, hogy nem engeded, hogy a múlt befolyásolja az, hogy ki vagy. And I'm not saying that what happened in the past wasn't real, it doesn't hurt, and there's not a scar. Nyilván nem arról beszélek, hogy ami a múltban történt, az nem valóságos volt, hogy nem fáj, vagy nincsen seb utána. But here's the thing about scars, and doctors will tell you this, and moms will tell you this too. De a helyzet az a sebekkel kapcsolatban, az orvosok is meg tudják mondani, meg persze az anyukák is. If you have a scar, don't scrape it, don't screw with it. Hogyha valami sebed van, akkor azt ne kapargasd, ne rángasd. Because guess what happens when you keep scratching a scar? Mert mi történik, ha folyton kapargatod a sebeden? It doesn't heal. Hát az pont nem fog And some of begyógyulni. you, you're scratching scars of the past. És néhányan így a múltnak a sebeit így vakargatjátok. And it's not letting you heal. És emiatt nem tud But here's the thing, begyógyulni. you need to heal if you want to enjoy today. Meg kell, hogy gyógyulj, ha élvezni akarod az életet ma. That scar is still going to be there for the rest of your life. A sebhely az ott marad életed végéig. And it changed you, and I accept that, and I know that. És az adott dolog megváltoztatott téged, ezt tudom, But if értem. you want to heal up from the scars of the past and the guilt of the past and just the past in general, De hogyha meg akarsz gyógyulni a múltnak a sebeiből, a múltnak a bűntudatában, vagy úgy általában a múlttól, stop reaching back and Akkor- stop scratching that scar. akkor ne nyúlkálj folyton oda-vissza, ne vakargasd azt a sebet. You got to surrender that person, that incident, whatever. Surrender it to the Lord. Akár azt az embert, vagy azt a helyzetet, vagy bármit, így az Úrnak Knowing kell that- alárendelned. You're not God. Tudván azt, hogy te nem vagy He's Isten, God. He'll deal with it. hanem ő az Isten, és ő tudja azt So you elrendezni. need to allow yourself to move on from that. Úgyhogy meg kell, hogy engedd magadnak, hogy tovább tudj lépni. You need to allow yourself healing És meg kell engedd magadnak a gyógyulást, so that you can do what is good and enjoy this beautiful life that God has given you today. hogy egyszerűen tud élvezni ezt a csodálatos életet, amit Isten neked adott. I have gone very long this morning, and I please forgive me, I apologize. Nagyon hosszúra sikerült ez a mai tanítás, bocsánat. But before we go, De mielőtt elindulunk, worship team's going to come, and I'm gonna ask Tika and Balázs to pass out the bread and the cup. We're going to take communion a together. dicsőítő csapat kijön, és megkérem Balázs és Tikát, hogy osszák ki a hozzávalókat, mert hogy úrvacsorát fogunk venni. And we're going to do it a little bit different this time. Most egy picit másként fogom csinálni. Because usually we sing a song and we pause and we take together and then we sing another song. Mert úgy szoktuk általában csinálni, hogy éneklünk egy dalt, és aztán utána közösen úrvacsorát fogunk, utána még egy dalt I'm just éneklünk. gonna ask the worship team to play the two songs they have planned. És arra kérem a dicsőítő csapatot, hogy énekeljék el azt a két dalt, amit And as terveztek. you get the bread and the cup, as we're worshiping and as you feel ready, just take yourself. De ahogy megkapod a kenyeret és a bort, vagy hát a szőlőlevet, amikor úgy érzed, hogy készen vagy, nyugodtan magadtól vegyél úrvacsorán. Deal with the past, know that Jesus has forgiven you, Rendezd el a múltat, tudván azt, hogy Jézus megbocsájtott and neked, give thanks to God for the life that you have today because he gave his life in your place
for you. És adj hálát Istennek azért az életért, amit ma élsz, mert Jézus odaadta az életét, érted? Communion, it's for believers. If you're a Christian, we invite you to take. Az úrvacsora az a hívőknek szól, ha hívő ember vagy, akkor bátran vegyél úrvacsorán. You know, just to celebrate what God has done for you and the forgiveness He's given you and the life He's given you. Annak örvendezvén, amit Isten adott neked, azt az életet, amit adott neked, és azt a megbocsájtást, amit Tika and adott Balázs will neked. come and pass out. Tika és Balázs jön, és akkor adják Let's oda. pray. Imádkozzunk. Lord, we thank you for today. We thank you for your word. Urunk, köszönjük a mai napot, köszönjük a te igédet. And Lord, we thank you for the life you've given us. Urunk, köszönjük azt az életet, amit nekünk Thank you that adtál. this life is precious Köszönjük azt, hogy ez az élet, ez drága, and that we only have a limited time. és csak egy bizonyos időnk So van. Lord, help us not to put our hope in politicians Urunk, segíts, hogy a reményünket ne politikusokba or vessük, put our hope in money. vagy a pénzbe, Help us to put our hope in you hanem segíts, hogy a reménységünket te beléd vessük, and to enjoy this life you've given us with those people that we love. és hogy tudjuk élvezni az életet azokkal az emberekkel, akiket szeretünk. Thank you, Lord. Köszönjük, Urunk, Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen.